Baranjske manjine u programu Radio Baranje. U programu Radio Baranje vrijeme je za još jednu emisiju Baranjske manjine, dvojezičnu emisiju, prvih 15 minuta na hrvatskom, a drugih 15 minuta na mađarskom jeziku. U prvom dijelu današnje emisije Baranjske manjine govorimo o aktivnosti Saveza mađarskih udruga u mjesecu lipnju. S emisijom nastavljamo odmah nakon glazbenog broja. Volio sam te kao nikog nikad, tvoj dah na vratu osjećam i sad. Isto je sve, ja nedužan prokleto, srce na živo iz grudi oteto. I nije važno što sam sam, i tako nemam što da dam. Loša prilika iz junaka u cinika, jedan korak i nema ga. Samo da mi je znak da vrati se sad, da bio bi još neumoljivo loš. Bojim se nisi sama i neće me proć, neće godinama. Đavo ne miruje, a to sam trebao znat. Ne miluje, zna samo udarat. Gdje najviše boli što ću sad, kao da imam što za dat. Izigran. Moje ime je izigran, od života mače. Izigran. Soba mi tamnica, soba mi ludnica, i baš mi paše ova samoća. Tvoja hladnoća venama prolazi, neka nitko ne dolazi. Volio sam te, nisam mogao više, želio sam te. Želje voljeno je sve, volio sam te. Hej, gdje ću kad mi nije ništa ostalo? Sve zbog tebe odavno sam slušio. Kocka je bačena, ja sam izgubio. Ja više nemam gdje. Ne zovi, molim te, ja ću se javiti. Volim se stidjeti, ne želim živjeti. Život besmislen je od kad si ti prestala praštati. Izigran. Moje ime je izigran, od života mače. Izigran. Samo briši, briši dok se može, neizbrisana sjećanja se množe, da kasno ne bude. Nisi ti, sudbina kriva je, nisi ti. Moje ime je života mače. Baranjske manjine u programu Radio Baranje. Savez mađarskih udruga u lipnju priprema mnoštvo manifestacija i događanja koja za cilj imaju očuvanje mađarske tradicije i kulture. Upravo je to bio povod prošlotjedne konferencije za novinare na kojoj su u Savezu detaljno predstavili program događanja za mjesec lipanj. U prošloj godini Savez mađarskih udruga organizirao je preko 300 manifestacija zajedno sa svojim članicama, udrugama u baranjskim mjestima u kojima žive pripadnici mađarske nacionalne manjine.
Unatoč činjenici što već 5. godinu Savez mađarskih udruga ne dobiva financijsku potporu iz matične države, Savez mađarskih udruga nastavlja svoje aktivnosti, rekao je to tajnik Saveza Ištvan Tokaj. Savez mađarskih udruga svake godine organizira više od 100 manifestacije. Prošle godine smo sa našim članicama, središnje manifestacije naših članica, blizu 300 manifestacija smo imali. Znamo da veći dio naših manifestacija se odvija proljeće do početka ljeta i u drugom dijelu godine od 9. mjeseca pa do kraja godine. Mi smo u velikom zaletu, imamo jako puno manifestacije sad u sljedećih mjesec dana. Treba napomenuti da naše manifestacije sa najvećim dijelom financiraju iz sredstava Savjeta za nacionalne manjine, to je naravno iz državnog proračuna. Nažalost, Savez mađarskih udruga ne participira više, odnosno ne dobija donacija iz raznih zaklada, fondacija Republike Mađarske, odnosno sad je samo Mađarska, nije Republika Mađarska. 5. godinu uopće nas ne financira vlada Republike Mađarske. U Novom Bezdanu u ovim trenucima traje prigodan program u povodu Dana nacionalnog zajedništva Mađara, na kojem nastupaju središnja dramska sekcija i glazbeni sastavi Triola i Lilijom. U subotu 31. svibnja Mađarska kulturna udruga Pelmonoštor održala je smotru zborova, a istog dana održana je tradicionalna manifestacija rušenja Majpana u Kneževim Vinogradima, o čemu nam govori i Boja Šuba iz Mađarske kulturne udruge mladeži Kneževi Vinogradi. Odmah ću reći za ideju. Ideja je bila moja i od ostalih, jer ja sam uvijek željela Majpan, ali nisam dobila. Evo, danas mi se ispunila želja, čak da sam i supruga odvela da ruši drvo, tako da će mi to ostati u jednoj jako lijepoj uspomeni. Eto, skupili smo se tu, pomogli su nam iz Novog Bezdana, iz Podolje, iz Batine. Ovo nam je prvi put, napravit ćemo lučulaš, pa ćemo za Božić nešto, sad ćemo imati izložbu starih fotografija, pa ja bih voljela da osnujemo jednu folklornu skupinu ovdje kod nas. Evo, moj sin pleše već 5. godinu talički i ja bih stvarno voljela kad bi uspjeli više mladih pokupiti. Evo, danas moram pohvaliti mog nećaka Šuba Antonija, koji je eto 3 puta čak išao rušiti drvo. Ima i mladih članova i nadam se da ćemo ih uspjeti pokupiti i osnovati neku manju mađarsku sekciju da mladi mogu nešto napraviti. Običaj rušenja Majpana istoga dana prikazan je i u Hrastinu, Starim Jankovcima, dan kasnije u Dardi, a 31. svibnja u Kotlini. Ljiljana Milanović iz Mađarskog kulturnog društva Petevi Šandor iz Kotline kaže kako im je ovo već 9. godina za redom. Ova godina je malo različitija od ostalih. Imamo štandove, pozvali smo ostale mađarske udruge iz Novog Bezdana, iz Kamenca, Kneževih Vinograda i naši iz mjesta, znači osnovna škola, naša udruga. Nudili smo kolače, palačinke, pečenu ribu, grah, neki su donijeli svoje rukotvorine. Imali smo jednu povorku u selu, nakon toga smo isplesali Majpan, poslije toga smo imali jedan kulturni program i nakon kulturnog programa slijedi zabava koju svira Dunataj Eđutaš. U nedjelju 1. lipnja održan je jedan od najposjećenijih programa Mađarske kulturne udruge Tanci iz Kamenca, poznata kamenačka izložba kolača, o kojoj nam kratko govori Dijana Varga. Tradicionalno već organiziramo izložbu kolača i svaki puta je sve uspješnija i uspješnija. Razni vrsta kolača uvijek ima, od slanog do slatkog, svakaki, gostiju sve više i više, a najdraža nam je to što su svi zadovoljni. Čim se otvori izložba, brzo se sve pojede i tako i brzo gosti odu. A mada je to više organizirano radi druženja, ali ne stigne se družiti. Imali smo dramsku sekciju našu koja je recitirala na hrvatskom i na mađarskom. Uz njih su došli gosti iz Kneževih Vinograda, Triola. Oni su pjevali i iz Kotline Lilijom. Program je bio dobar, svi su bili zadovoljni, malo smo se i nasmijali jer je bilo i humoristično.
A trudimo se što više da i reklamom, a i osobno pozivamo kako ko koga zna. Bilo je ovaj puta dosta novi i primijetila sam da je bilo dosta i stranaca koji su došli isto uveličati našu izložbu kolača. Na konferenciji za novinare Tunda Šipoš Živić ispred Saveza mađarskih udruga predstavila je program nadolazećeg tjedna kulture Mađara u Republici Hrvatskoj, koji je itekako bogat usprkos tome što nije financiran od strane mađarske vlade. Unatoč tome mi smo aktivni i evo onda znači u sljedećem razdoblju Savez mađarskih udruga ima niz manifestacija. Od 7. do 15. lipnja će se održavati tjedan kulture Mađara u Republici Hrvatskoj. To je naša najveća manifestacija, jedna od najvećih manifestacija tijekom godine. Ona već ima niz godina kako se održava, ovo će biti 14. put. Sadržat će ovaj put 6 manifestacija u 7 dana. 7. lipnja ćemo otvoriti 13. mađarsku kuću u Republici Hrvatskoj, 13. mađarsku kuću Saveza mađarskih udruga. Prošlog jesena smo 12. otvorili u Rekinskoj, a ovo će biti u Marincima. Zajedno s time ćemo tamo održati i smotru mađarskih folklornih skupina Republike Hrvatske. Znači ova kuća će poslužiti kao sjedište mađarske kulturne udruge Petef i Šandor iz Marinaca i kažem evo povodom otvaranja tamo će se održati smotra mađarskih folklornih skupina gdje će sudjelovati više od 10 folklornih skupina. 8. lipnja ćemo imati svetu misu na mađarskom jeziku povodom blagdana duhova u Dražu u crkvi Srca Isusova. 10. lipnja ćemo imati izložbu starih fotografija o Kneževim vinogradima. 12. lipnja ćemo imati koncert mađarske narodne glazbe u Korođu. Tu bi se nadovezala da evo Savez mađarskih udruga i udruga za obučavanje i kulturu već skoro 10 godina provodi projekt. Znači škola narodne glazbe, imamo učiteljicu iz Mohača koja nam dolazi iz Mađarske, mnoštvo djece je to već prošlo i evo to je završni koncert ove školske godine koja će se održati u Korođu i sad imamo oko 15 polaznika. One znači uče na tradicionalnim instrumentima, violina, i naravno tu pored sviranja ima i škola pjevanja narodnih napjeva. Ove godine po drugi put ćemo organizirati u sklopu tjedna kulture trodnevnu likovnu koloniju. Sa mjestom održavanjima ćemo tu u Belom Manastiru i Kotlini i kao završna manifestacija ovog niza će biti izložba upravo te likovne kolonije 15. lipnja u Kotlini u Domu kulture. Cilj cijele ove manifestacije je da se prikaže živa kultura hrvatskih Mađara kroz folklor, narodnu glazbu, njegovanje tradicije, povijesti i suvremenog stvaralaštva. Tjedan kulture Mađara u Republici Hrvatskoj, podsjećamo, održava se od 7. do 15. lipnja i sadrži 6 manifestacija. Tunda Šipoš Živić još nam kratko najavljuje i obilježavanje Dana sela Zmajevac. Članice Saveza mađarskih udruga će imati dosta bogat kalendar zbivanja u ovom mjesecu, a 7. i 8. lipnja će se u Novom Bezdanu organizirati Dani sela i to povodom 150 godina osnutka naselja. I eto u tom dvodnevnom programu ima mnoštvo manifestacija od sportskih do kulturno-zabavnih događanja. Baranjske manjine u programu Radio Baranje. Baranjsko-rusko društvo prijateljstva u petak 6. lipnja organizira Rusku večer. Večer će se održati u Kulturnom centru grada Belog Manastira u dvorani za produkciju umjetničke škole s početkom u 18 sati. Nastupaju glazbeni sastav Triola, umjetnička škola Beli Manastir,
Monika Samardžić, tamburaški sastav Barinjski biseri, Lilijan Pogledić i solistice ruskog zbora Rjabinuška. Zaboravi nas, zaboravi sve, zaboravio sam, da volio sam te. Padnemo, sunce je pržilo besjajno, padali smo koliko smo mogli da poletimo. Noć je obasjala besramno, kad si rekla trebam te, odigneš pa izgasiš me, samo ti čuješ mene, kada plačem usred sjene. Zaboravio sam, da volio sam te. Kako da se zaljubim, a bez da te zamrzim, bira riječi mudro bez da odgovoriš. Kako da te zamrzim, a bez da se zaljubim, ne pamti druge broj dok te odbrojiš. Kad si rekla trebam te, odigneš pa izgasiš me, samo ti čuješ mene, kada plačem usred sjene. Se nekad dok si plesala korakom bečkog valca s pramenom kose u rukama i porculanom u grudima, i kad si rekla trebam te. Zaboravi nas, zaboravi sve, zaboravio sam, da volio sam te. Daj mi smisla da pogodim pravo vrijeme, da li je sada u redu da te volim, da te povrijedim ili da mi oprostiš. Zbog ljubavi naše ljubite jedne volim, zaredim se kad te pogledam, otopim se kad te vidim, da te nema, možda bi bila sa mnom, a sad kad si tu, gledaj me kako odlazi. Daj mi smisla da pogodim pravo vrijeme, da li je sada u redu da te volim, da te povrijedim ili da mi oprostiš. Zbog ljubavi naše ljubite jedne volim, zaredim se kad te pogledam, odlažim se kad te vidim, da te nema, možda bi bila sa mnom, a sad kad si tu, gledaj me kako odlazim. Baranjske manjine u programu Radio Baranje. Magyar nyelven folytatjuk műsorunkat itt a Horváth Baranya Rádión, a 88-as MHz-en. Önök a baranyai kisebbségek műsorát hallgatják, maradjanak velünk! Májusban és júniusban gazdag események zajlanak a magyar kisebbség életében. Május 31-én több drávaszögi településen is tavaszi ünnep keretében kitáncolták a májusfát. Hercegszőlősön a helyben működő Magyar Ifjúsági Szervezet első alkalommal állított és táncolta ki a májusfát. Suba Évajával, az Egyesület egyik tagjával beszélgettünk. Az ötlet itt az Udrugába jött,
szerintem, hogy mindenki, de én nagyon szeretem ezt megcsinálni, mert ahogy mondtam már, én nem kaptam májusfát. Szerencsé volt, hogy most itt a férjem is segített sokat, és hát mindenki, aki van az udrugában, sajnos 70 tag van, de csak 10, aki dolgozik, azt is kell mondani. Na itt van, és sikerült ez a májusi fa kitáncolás máma, most megyünk Sepsére. Itt vannak a zenészek Bodolyán, Újbezdáni, Batina, köszönjük szépen, hogy eljöttek. Terve van-e, hogy más hagyományokat is felelevenítsetek? Igen, szeretnénk még a húsvétra és locsolást, meg valamit egy kis ilyen kriszkingli vagy valami karácsonyra. Na, és ami nagy feladat vár ránk, az majd a Magyar Hét mikor lesz, akkor csinálunk régi képkiállítást, meg akkor lesz koncert, Triala meg a Lilium. Hát megpróbálunk még egy pár ilyen magyar dolgot itt Szülösen. Mondom még egyszer, hogy nagyon nehéz, mert egy ilyen vegyes falu, de remélem, hogy egy szépen lassan minden. Most itt van a süteménykiállítás, már harmadszor fogunk csinálni, meg lassan majd beindulunk a munkába. A fát körben táncoló fiatalokat a Baranya Szíve zenekar kísérte, melynek vezetője Keresztes József, aki a következőt nyilatkozta. A zenekar tavaly több mint években alakultunk meg, és most már különböző felállásban, vagy hogy is mondjam, vagyunk, mert ez a munka ki hogy ér rá, ki hogy nem ér rá, és ez egy kicsit gond, ugye? Hogy nem tudjuk sose összehozni, hogy legyen egy állandó zenekar, hogy akkor most az a zenekar majd mindenhol pontosan mindig oda is fog érni. Ez nehéz, majd nem, hogy lehetetlen. És akkor vagyunk egy utcakísérletben más, bent más, vagy egyedül is, vagy ez sokféleképpen fog működni, úgy látom én ezt az egészet. Ez fúvó zenekar, van B tenor szaxofon, az én jó magam fújom, használom, és van egy jazz truba, vagy trombita, vagy hogy mondjam, meg egy S szaxofon. Meg van nagy dob, pörgődob, és egy harmonika. Sőt, az utcára szerintem több nem is nagyon kell. Vállalunk mindenféle rendezvényeket. Különben ezt a zenekart, az utcát, ezt kihangsúlyoznám arra, hogy ez jobban utcai kísérletre, táncsoportok kísérletre, ilyenre terveztük. És igyekszünk is továbbiakban is, hogy a magyar zenét, a fúvó zenekar, mert ez a fúvó zenekar, ez csak magyart érint, ez más zenét nem is tudok. Szaxofonon fújni mondjuk horvát, vagy nem más zenét, de nem is írok rá tanulni, különben, hogy ez magyarra specializáltam, vagy jobban, hogy mondjam, ugye. És igyekszünk, ennyit csak erre mondani, igyekszünk, és örülök, hogy örülnek nekünk, hogy ezt jól csináltuk, vagy lehet rá táncolni, vagy mit tudom, ez egy jó hír. Sepsén a májusfa kitáncolásnak már nagy hagyománya van. Idén az idő is kedvezett a szervezőknek, a Sepsei Petőfi Sándor Magyar Kultúregyesületnek. A rendezvényről Sepse polgármesterét, Rajki Zoltánt kérdeztük. Hosszú éveken keresztül, tehát egy tradíciót tartunk fel, egy népszokást, amiben minden évben a helyi közösség is részt vesz, tehát a Kultúregyesülettel. Eleve már csak azért is, mivel én vagyok a helyi közösség elnöke és a Kultúregyesület alelnöke. Tehát a helyi közösségnek akkor itt sarat kell állni, még a vendégek ki lesznek szolgálva, tehát az ünnepség, a táncművel lesz fejezve. Az idő az igen, tehát minden évben egy eső ronti meg ezt a szép ünnepét. Talán azért most már a választások is pozitívan múltak el, tehát az idő is már, hogy azt mondjam, a jó nyert, tehát az idő is mosolygott ránk, és tehát egy nagyon szép, se meleg, se hideg, jó hangulat van. Standok vannak, ahol megjelentek a szomszéd baráti falukból, Kő, Batina, Újbezdán, Sepse, ugye nem mondjam. Tehát az iskolásoknak van egy standjuk, amit egy jutányos áron adnak el. Tehát az iskola, a diákok pénze egy kirándulásra, a Kultúregyesület ugyancsak egy mizéris árél, étel, ital, tehát valamivel tudjuk fedni a zenét, meg ilyen dolgokat. Tehát ez adomány eleve, nem fizethetünk, hanem aki amennyit ad. Átadjuk a labdát egy kicsikét a sportnak, mivel ismert, hogy Sepsén a Szőlőfürt idén elég rosszul szerepel, de különben jó szerepel, tehát azoknak valamilyen, ugyancsak egy jótékonysági bálat csinálunk adományokból, egy halfőző versenyt, ami a következő hónapban kéne, hogy megtörténjen. Tehát minden hónap választottuk, valami történni fog, amit tudnak már kedves hallgatók, hogy az újságokból, hogy június
Június végén, vége felé, Anna napján megszerveztük az Ima Annához járó diákoknak a találkozóját Sepsén. A polgármester beszélgetésünk közben érintette a nemrég megtartott helyhatósági választásokat is. Ez az 5. mandát, hogy a falunak a polgármestere vagyok. Hát gondolom, hogy azért talán az emberek meglátták, hogy valamit mozdítok a falun előre. Tehát idáig is befektetések voltak. Sajnos, hogy 2 munkahelyet, amit tudtunk csinálni a faluba, az egyik szülési szabadság miatt itt hagyta, a másik családi okok miatt talán az a kár benne, de azon fogunk dolgozni ebbe a következő 4 évben, a munkahely lesz az első, tehát a falunak az építése az folytatódni fog tovább, és ilyen uniós programokat meg akarunk szervezni egy fiatal csoportot, akik követni fogják az uniós pályázatokat, tehát megpályázni, ami most már ma modern és ami menő dolog lesz, a falusi turizmus, ha valakit ide tudunk húzni, vagy a falubeli, hogy ilyen csináljon, segítünk neki. Tehát amit mondtam, fiatalok fogják ezt kezelni, internet, komputeren keresztül, faluszépítése. Ami hiányzik, azt mi megpróbáljuk mind megcsinálni. Tehát ez mind a járás közreműködésével, mivel tudjuk, hogy amióta én vagyok, tehát mikor én vagyok a helyi közösség elnöke, Sólyadénessel, nagyon jó a kapcsolatunk, és hát a javarészt a kéréseknek végbe is vigyük vele. Susog a szél nekem, és egy percre itt vagy még velem. Együtt kószálunk a héteken, cigán szerelem. Messzi hegedűknek húrja szó, és egy édes emlék rám hajol. Karod észrevétlen átkarol, cigán szerelem. Olyan jó volt minden kezdetben, táncoltunk sokat, átélhetnél mellettem gyönyörű napokat. Ma is felgyújtott a féljemet, és a hosszú fáradt éveket messze kergeti a képzelet, cigán szerelem. Susog a szél nekem, és egy percre itt vagy még velem. Együtt kószálunk a héteken, cigán szerelem. Messzi hegedűknek húrja szó, és egy édes emlék rám hajol. Karod észrevétlen átkarol, cigán szerelem. Olyan jó volt minden kezdetben, táncoltunk sokat, átélhetnél mellettem gyönyörű napokat. Ma is felgyújtott a féljemet, és a hosszú fáradt éveket messze kergeti a képzelet, cigán szerelem. Messze kergeti a képzelet, cigán szerelem. Baranjske manjine u programu Radio Baranje. Kőben június 1-én a Tánc Magyar Kultúregyesület megszervezte a hagyományos rendezvényét, a sütemény kiállítást.
Rövid kultúrműsorra is sor került, fellépett a Hercegszőlősi Triola és a Sepsei Liliom együttes, valamint a Kői Egyesület drámai szakcsoportja. A sütemény kiállításról Kontrec Anikó, a rendezvény egyik szervezője nyilatkozott. Nem lehetett volna jobban sikeres, mint amilyen volt. Mindig vannak új személyek, és amit meg kell jegyeznem, és aminek nagyon örülök, az, hogy pár évvel ezelőtt, mikor meghívtuk, akkor azt mondták, ja, kalács kiállítás, hát majd ha meglássuk és eljövünk. Most, akit meghívtam, azt mondta, hogy jaj, hát tudunk róla, olvastuk, jövünk, hát elkészültünk rá. Aki pedig nem volt, azt mondja, annyi szépet hallottunk, hogy most már ideje van, hogy mi is elmenjünk. Úgyhogy, és amennyien voltak, az beszél arról, hogy ez kell nálunk, hogy tovább is folytatódjon. Akik csak tehették, és akik nagyon örülünk ennek az eseménynek, sütöttünk többet is. És mert tudjuk, hogy örömmel is sütöttük, és tudjuk, hogy ez kelleni fog. És még kibírom hangsúlyozni, hogy nagyjából a kői asszonyok sütöttek, egy pár olyan kői asszony is, aki nem tagja az egyesületünknek, de ki kell hangsúlyoznom, hogy Csúzai barátnőnk felajánl 2 dobostortát ajándékba. Van olyan Menyecske Bolmánból, aki réges-régen itt élt, és a szíve még idehúzta, és ő is 2 süteménnyel jött ki, és van olyan is, aki nem sokára lesz új Menyecske kőbe, és az is elfogadta a sütést, és ennek is nagyon örülünk. Lehet, hogy minden évben többen lesznek, de hogy lesz-e több erőnk, azt nem tudjuk, de törekedni fogunk, az biztos. Felhívjuk figyelmüket, hogy a Magyar Egyesületek Szövetsége június 7-től 15-ig szervezi meg a Horvátországi Magyar Kultúrhetet. A Kultúrhét június 7-én veszi kezdetét Magyar Ház avatással és a horvátországi magyar néptánc együttesek szemléjével Marincin 16:30-kor. Június 8-án pünkösdi Szent Mise lesz Darázson, a Jézus Szíve templomában 17 órai kezdettel. Június 10-én a Hercegszőlős régi képeken képkiállítás megnyitójára és a Triola és Liliom koncertjére kerül sor a Hercegszőlősi Jurini Dvorin 17 órai kezdettel. Június 12-én népzenei koncert lesz Kórógyon a Kultúrotthonban 18 órai kezdettel. Június 13-tól 15-éig művésztelepre kerül sor, melynek helyszíne lesz Pélmonostor és Sepse. A képzőművészeti kiállításra június 15-én vasárnap kerül sor 15 órakor Sepsén a Kultúrotthonban. A rendezvény támogatója a Horvát Kormány Kisebbségi Tanácsa, a Magyar Egyesületek Szövetsége mindenkit sok szeretettel vár, maradjunk együtt! Láttam mások bánatot, örömöt, megérdemeltem a sorsom néha, még ha a létem sokszor léha. Kamasz vagyok, ezt te úgy is érzed, tombol a vérem, bizony érted, hisz kinőttem már a szülői házat, a szívem most már veled lázad. Piros lett a pipacs virága, megnősülök én nem sokára. Piros lett a pipacs virága, megnősülök én nem sokára. Várjál kicsikén még, fiatal vagyok én még. 16 éves vagyok, szeretni még nem tudok. Gyere babám, tanítsál meg szeretni. Várjál kicsikén még, fiatal vagyok én még. 16 éves vagyok, szeretni még nem tudok. Gyere babám, tanítsál meg szeretni.
kicsi nékem ez a ház, kirúgom az oldalát. Gyere babám, gyere be, adok neked csókot ide be. Gyere babám, gyere be, adok neked csókot ide be. Egy-két hágyra lépjünk előre, hagyjuk hátra, ami csak bőre. Bőre testedet érezni akarom, s látni téged, ahogy átölel akarom. Nyomjad fel a hangerőt, henteregjünk, fejtsd ki az erőt. Tekerjük jobbra, tekerjük balra, itt van a véged, figyelj a dalra. Piros lett a pipacs virágom, megnősülök én nem sokára. Piros lett a pipacs virágom, megnősülök én nem sokára. Várjál kicsikém még, fiatal vagyok én még. 16 éves vagyok, szeretni még nem tudok. Gyere babám, tanítsál meg szeretni. Várjál kicsikém még, fiatal vagyok én még. 16 éves vagyok, szeretni még nem tudok. Gyere babám, tanítsál meg szeretni. Várjál kicsikém még, fiatal vagyok én még. 16 éves vagyok, szeretni még nem tudok. Gyere babám, tanítsál meg szeretni. Várjál kicsikém még, fiatal vagyok én még. 16 éves vagyok, szeretni még nem tudok. Gyere babám, tanítsál meg szeretni. Várjál kicsikém még, fiatal vagyok én még. 16 éves vagyok, szeretni még nem tudok. Gyere babám, tanítsál meg szeretni. Baranjske manjine u programu Radio Baranje. Ezzel műsorunk végéhez érkeztünk, megköszönjük figyelmüket, jövő szerdáig búcsúzik Önöktől Jelena és Korina, további kellemes időtöltést kívánunk, maradjanak a 88-as MHz-en. Kroz emisiju Baranjske manjine i danas su vas vodile Korina i Jelena. Čujemo se ponovno za tjedan dana. Baranjske manjine u programu Radio Baranje.